Ebben az újabb, befalazott tartós feladatban most olyan esetet vizsgálunk, amikor egy megoszló terhelés terheli ezt a rudat. Nem a teljes rúd szakaszt, mert azt a fajta feladatot már a tananyag másik részében láttuk, hanem a rúdnak csak egy részét. A méretek látszanak az ábrán, és szokás szerint a feladat az, hogy adjuk meg az igénybevételi függvényeit ennek a rúdnak. Koordinátorrendszerünk a szokásos, és talán rögtön rátérnék most a kényszererők kiszámítására. Kényszererőket muszáj kiszámítani, tehát egyszerűen az ilyen típusú feladatokat nem lehet másként kezdeni, hiszen kényszererők ismerete nélkül egyszerűen nem tudunk igénybevételeket számolni, mert az igénybevételekhez szükség van minden erőhatás ismeretére, ami az adott rudat éri. Tehát az teljes erőrendszernek ismertnek kell lenni ahhoz, hogy az igénybevételt meg tudjuk határozni. Itt talán most már kevesebbet kell magyaráznom ahhoz, vízszintes irányú erők még mindig nincsenek, majd lesznek később, de most még mindig a nyíró erő és a hajlító nyomaték kapcsolatára fogunk összpontosítani. Itt közben elfelejtettem azt mondani, hogy amikor helyettesítjük, tehát amikor a kényszererőket számoljuk, akkor ezt a megosztó erőt helyettesítjük az eredőjével, és ezt most csak szaggatott vonallal rajzolom be, nagyon, nagyon csak ilyen, nem akarom, hogy ez uralja az egész ábrát. Ja, itt bocsánat, itt az elején föl kellett volna tüntetnem azt, hogy ez lefelé mutat ez a bizonyos megosztó erő, tehát ezzel kiegészítem. Jó, és akkor ez itt látszik, hogy 4 méterre van, ezt majd ki fogom törölni innen, csak szóval most ezt rajzoljuk be, tehát ez 6x8, ez 48 kN lefele, és ezért fog megjelenni itt ebben a bizonyos egyenletben a -48, tehát ez összesen 0 kell, hogy legyen. Jó, és a nyomatéki egyenletet az A pontra írjuk föl, MA mínusz, ugye 3 meg 4 az 7, MA mínusz 7-szer 48 kN méter, ennek is nullának kell lenni. És ebből ki lehet számolni a kényszererőket, tegyük is ezt meg, FAY az pozitív irányú lesz, és a nagysága 48 kN, az MA nyomaték pedig szintén pozitív lesz, és a 7x48-at azt ki kell számolni, amit megteszünk rögtön egy számológép segítségével. Tehát ugye 7x48, az bizony 336. Hát ez szép nagy szám lett, de nem baj, hát ettől még 336 kN. Megint szokásunkhoz híven felvázoljuk az erőjátékot, és itt most arra kell figyelni, hogy el ne felejtsük, hogy az igénybevételek meghatározásánál fontos az, hogy a megoszló erőt az eredeti formájában kell figyelembe vennünk, tehát itt nem a helyettesítés, nem a helyettesítő erőt kell felrajzolnunk, hanem magát
magát a megoszló erőt. Na, csak sikerül, jó. Így, jó, tehát akkor ide továbbra is írhatjuk, tehát most már ezt meghatároztuk, hogy ez itt 48 kN. Itt szerepel a nyomaték, ez jó nagy lett. Végül is a nagy számoktól sem szabad megijedni. 336 kN, csak majd vigyáznunk kell az ábráknak az arányainál, hogy hogyan adjuk meg az arányokat. Itt pedig a megoszló erő 6 kN, tehát ez lefelé irányul. Jó, tehát ez lenne az erőjáték. Még mindig igaz, hogy vízszintes irányú erő nincs, tehát a normál erő az mindenütt azonosan 0 kN, és rajzoljuk föl a nyíróerőábrát, hogy lesz ez fölfele 48, aztán le fog csökkenni, tehát így egy kicsit lejjebb ereszthetjük a tengelyt, az X-tengelyt, így, mert lehet sejteni, hogy csak pozitív értékű nyíróerők lesznek majd. Így, X méter, és akkor ezt tudjuk, hogy itt ez a függvényérték, ez X egyenlő 11 méter lesz, és akkor majd valahol itt lesz egy 3 méter, hát ez csak úgy olyan kézi vázlatrajz szerűen berajzoljuk, hogy itt lesz a 3 méter, és nem feledkezünk el arról, hogy megjelöljük a függőleges tengelynek is a jelentését. Nos, nyíróerő függvény esetében tudjuk, hogy a koncentrált erő, tehát mindig nullából indul, nullába érkezik az igénybevételi függvény, és a koncentrált erő az egy ugrást jelent, tehát a nullából fölugrik a függvényérték rögtön a 48-as értékre. Így, tehát ez itt 48. Ez a függvényérték marad egészen változatlanul az x egyenlő 3 méterig, tehát ez itt látszanak a méretek. X egyenlő 3 méterig változatlanul 48 a függvény értéke a nyíróerőnek, így. Itt viszont a 3 méternél eléri azt a tartományt, ahol a megoszló erő terheli a rudat, és ez azt jelenti, hogy itt a nyíróerő lineárisan fog változni. Tehát a nyíróerő függvény az az erősűrűség integrálja, tehát, és ugye ez itt most negatív értelmű erősűrűség, attól függetlenül, hogy a rúd fölé rajzoltam ezt a szimbólumot, a nyíl mutatja, hogy ez negatív értelmű, tehát itt csökkenni fog a függvényérték. Emlékeztetőül fölvázolom ide azt, hogy a nyíróerő egy tetszőleges x helyen megadható úgy, hogy integráljuk nullától x-ig az erősűrűséget a vízszintes tengelyen lévő koordináta szerint, de azért a görög xi betűt alkalmazzuk, hogy ne azonos betűvel jelöljük az integrálási határt, illetve az integrálási változót. Tehát ez mutatja meg azt, hogy miért lesz ennek a konstans erősűrűségnek megfelelő nyíróerő függvény egy csökkenő lineáris. Tehát azért lineáris, mert a konstansnak az integrálja az lineáris függvény, ez egy matematikai evidencia, és azért ereszkedő, mert ennek a bizonyos lineáris függvénynek a meredekségét a konstans függvénynek az értéke fogja megadni, és ugye mivel ez lefelé mutat, ezért ez -6. Tehát egy -6-os meredekségű ereszkedő lineáris függvény.
várható ide. Mennyit fog változni 3-tól 11-ig? Hát annyit, amennyi ennek a téglalapnak a területe. Ennek a téglalapnak a magassága 6, a abszolút értékben 6, a hosszúsága pedig, vagy szélessége az 8 méter, 6x8 az 48. Tehát itt ebből a 48-ból, ha kivonok 48-at, akkor kapom meg a rúd végén a függvény értéket, ami tehát 0. Tehát 48-ból 48 az bizony 0. Jó, tehát így jutottunk el ennek a függvénynek a fölvázolásához, majdnem kész vagyunk, csak a koncentrált nyomaték hiányzik, tehát a koncentrált nyomatékot szoktuk még vázolni, illetve hát kell vázolni, ide abba a pontba, ahol ő fellép, oda kell rajzolnunk egy úgynevezett területvektort. Tehát egy olyan vektort, aminek az iránya ellentétes értelmű magával a koncentrált nyomatékkal, hiszen ez egy pozitív értelmű koncentrált nyomaték, ez meg egy negatív értelmű területvektor, és a nagysága pedig ugyanannyi, tehát abszolút értékben ugyanannyi. Ugye ennek az okát az elméleti anyagban láttuk, hogy ez miért pont fordítva van. Ezzel elkészült a nyíróerő ábra. Most a hajlító nyomatéki ábra fölvázolása következik. Itt emlékeztetőül megint csak fölírnám, hogy a hajlító nyomatékot a rúd egy bizonyos pontjában úgy kapjuk meg, hogy a negatív integráját számoljuk ki 0-tól x-ig a nyíróerő függvénynek. Jó, tehát itt meg ez a mínusz jel lesz nagyon fontos, mert itt is a függvény alatti területekből indulunk ki, de mindig -1-jel kell megszorozni, tehát a növekményt, a megváltozást mindig úgy kapjuk, hogy ami itt a függvény alatti terület, annak az ellentetje lesz a növekmény a hajlító nyomaték függvényben. Úgyhogy most tegyük is meg, hogy fölvázoljuk a hajlító nyomaték függvénynek a tengelyeit, a diagram tengelyeit. Így. Nem baj. Akkor ide megpróbálunk egy ilyen vízszinteset rajzolni. Így. És itt is a jobb láthatóság kedvéért fölrajzolom az x értékeket. Na, milyen ez most a vastag. Akkor MHZ, tehát hajlító nyomatékról van szó, mértékegysége kN/méter, és a vízszintes tengelyen továbbra is az x szerepel. Sárga vonallal átvetítem azokat a pontokat, amelyek érdekesek, vagy fontosak, vagy érdemes odafigyelni, hogy azok egybeesnek, ezek a vonalak, tehát itt ez ahol a 3 méter van, meg ahol a rúd vége van, ezek talán a legfontosabbak. Hát ez csak egy kézi vázlatrajz, tehát nem hajszál pontos minden, de azért látszik. Nos, akkor a hajlító nyomaték függvényben ugrás van ott, ahol koncentrált nyomaték található a rúdon, tehát koncentrált nyomaték itt van pont rögtön az elején, a baloldali végpontján, tehát itt nullából indul ugyan a hajlító nyomaték függvény, de rögtön egy függőleges ugrással kezdi, tehát fölmegy, és akkor ezt most megint csak ne felejtjük el, hogy kézi vázlatrajzot csinálunk, tehát a 336-os értéknek fog ez itt megfelelni, ez a magasság. Jó, tehát ide felugrod. A nyíróerő függvénynek a 0 és 3 közötti értéke konstans, ami azt jelenti, hogy ezen a tartományon a hajlító nyomaték függvény lineáris lesz, méghozzá egy csökkenő lineáris függvény. Mennyit fog csökkenni 0-tól 3 méterig? Annyit, ami ennek a téglalapnak a területe. Annyit fog csökkenni. Ennek a téglalapnak a területét
itt egy mellékszámítással ki is tudjuk számolni, talán ennek milyen színt adjuk, hát legyen fekete, ilyen fekete, vékony vonalas, tehát ennek a területe itt, így írom, hogy írjam. A1, A mint terület, tehát A1 az egyenlő 48x3, vagyis ezt muszáj kiszámolnom, 48x3, az 144, tehát 144 mégpedig kilonewton-méter, tehát ne felejtsük el, hogy a nyíróerő ábrán a területek mértékegység az kilonewton-méter. És akkor itt a függvényértéket úgy kapjuk, hogy 336-ból kivonjuk a 40, vagy a 144-et, így. Hát most már ezt is számológéppel csinálom, nehogy eltévesszem. 336-ból 144, az 192. Tehát így eljutunk idáig, hogy ez 192, ami tehát azt jelenti, hogy igen, ceruza, tehát a 336-tól, ha lejövünk a 192-höz, az nagyjából, hát ezt most már tényleg csak így becsléssel tudom megjelölni, hogy így vázolható, tehát ez a 192, és ezt a két pontot egyenes szakasszal lehet összekötni. A vonal vastagság az természetesen mindig pont más, mint amit akarok, de azért kialakul. Na most itt elkövetkezik a 3 és 11 méter közötti szakasz. Ez meg azért érdekes, mert itt a nyíróerő függvény lineárisan változik. Ez azt jelenti, hogy a hajlítónyomaték függvény viszont egy parabola lesz. Tehát ide egy ilyen parabolát fogok berajzolni, és nézzük meg, hogy ezt hogyan csináljuk. Hát azért csökkenő parabola, mert emiatt a mínuszjel miatt. Tehát a nyíróerő függvény alatti terület az pozitív értelmű, de ezt a pozitív értelmű területet ki kell vonnunk a 192-ből majd, így pontról pontra, és akkor ezért lefelé fog ereszkedni. Ilyenkor célszerű rögtön ennek a tartománynak a végpontját kiszámolni, tehát hova fog eljutni a függvény, miután a 11 méterhez elérkezünk. Hát a 192-ből annyit kell kivonni, mint ennek a nagy háromszögnek a területe. Ezt tegyük meg, hogy kiszámoljuk, tehát mondjuk A2-vel jelöljük ennek a nagy háromszögnek a területét a nyíróerő ábrán. Igen, tehát A2, nézzük csak, ugye ez itt tehát a 48 az egyik befogója, és 8 a másik befogója, tehát 48x8 osztva 2-vel. Ha ezt kiszámoljuk, ugye az 48x4, hát azért kiszámolom, mert nem szeretném elrontani ezt. Tehát, na hát, az éppen 192, ezzel egyúttal saját magunkat is ellenőriztük, hogy most ezt ideírom már, hogy jobban látszódjon, 192 kN, tehát ennek a háromszögnek a területe, tehát ez volt az A1, ennek a területe, ennek volt a területe az A2, és akkor ennyivel csökken, és akkor ez azt jelenti, hogy a rúd végén, a 11 méternél, ott már látjuk, hogy nulla lesz a hajlító nyomaték értéke. Ez jó, hiszen ez azt jelenti, hogy tehát ez egy ellenőrzési lehetőség magunknak, a bármilyen igénybevételi függvény nullából indul, és nullába kell, hogy érkezzen, tehát akkor ez oda fog érkezni, tehát ez már jó. Na most akkor hogy szoktunk még gondolkozni? Még egy harmadik pont kell a parabolához. Hol
vesszük föl azt a harmadik pontot, hogyha ilyen háromszögeink vannak, akkor célszerű éppen a háromszög felénél fölvenni, tehát a háromszög a vízszintes befogójának a felénél célszerű fölvenni ezt a pontot, tehát ezt most ide rajzolom, így, csak a sárga vonalat arra használjuk, hogy átvetítjük, tehát ez most lesz ide is írom, hogy ez a 3 meg 4, ez a 7 méter, tehát ez az x egyenlő 7 méternek felel meg, és itt emlékezzünk arra, szintén sárgával rajzolok egy ilyen segédvonalakat, hogy ezek tehát a nagy háromszöget itt a felező vonalnál meghúzott kis vonalacskák, ezek a vonalak, éppen négy darab egybevágó részre osztják, tehát itt a 3 métertől, mire a 7 méterig eljutunk, mennyit fog csökkenni a függvényérték? Annyit, amennyi ennek a trapéznek a területe. És ennek a trapéznek a területe éppen a 192-nek a 3/4. És én azt gondolom, hogy ezt most ki is használhatjuk, tehát számoljuk ki ezt. Tehát a 192-nek a 3/4 az mennyi? 192 szorozva 3/4-del, azt mindjárt meg is tudjuk, hogy mennyi. 192 szorozva 3-mal, osztva 4-jel, az éppen 144. Tehát 144, és ez azt jelenti, hogy a 192-ből 144-et kell kivonnom, az 48. Tehát 48. Na most ez azt jelenti tehát, hogy a 48 az nem más, mint ennek a trapéznak a területe, és a 144 ennek a trapéznek a területe, és a 192-ből ezt a 144-et kellett kivonnom, és így kapom meg a függvényértéket itt a 7 méternél. És ez a függvényérték a 48 kN/m. Ugye ez most csak véletlen, hogy ez is 48, meg ez is 48, ez nem törvényszerű, hogy pont ugyanannyi. És ezek után megrajzolhatjuk azt a parabola ívet, ami a hajlító nyomaték függvényt megadja nekünk itt ezen a függvény szakaszon. Na hát ez nem olyan egyszerű, kézi vázlatrajzzal, főleg egy ilyen rajzolópaddal nem, de szóval ez egy parabola akar lenni, és hát vázlatosan ez így néz ki. Ezzel megrajzoltuk, megadtuk a hajlító nyomaték függvényt is. Na most ezek után, ha ezt kiszámoltuk, akkor megint feltehetjük magunknak azt a kérdést, amit az előző videókban is feltettünk, hogy ha most egy bizonyos helyen ki kell számolnunk az igénybevételi függvényeket, akkor azt hogy csináljuk? Tehát válasszunk ki egy olyan helyet, ami itt ennek a függvénynek a második szakaszán található, mondjuk az x egyenlő, hát legyen mondjuk itt mondjuk 7,6 méternél, jó? Tehát x egyenlő 7,6 méternél szeretnénk megadni az igénybevételi függvényeknek az értékét. Most a normál erő függvény még mindig 0, tehát ezt számolás és különösebb gondolkodás nélkül meg tudjuk mondani. A nyíróerő függvény lineárisan változik a 3 méteres, tehát x egyenlő 3 méter ponttól kezdődően, ezért úgy bánunk vele, mint ahogy a lineáris függvényekkel szoktunk. Tehát megkeressük a lineáris függvény szakasznak az elejét, az x egyenlő 3 méternél van, és ott leolvassuk a függvényértéket, az 48. És utána megnézzük, hogy mennyit változott a függvényérték,
miközben a 3 métertől eljöttünk egészen a 7,6-ig. Hát annyit változott, hogy tehát a meredekséget meg kell szorozni az X irányú elmozdulással. A meredekség az negatív, tehát -6, tehát ennek az erősűrűség függvénynek az értéke közvetlenül, ugye azért mínusz, mert lefelé mutat ennek az iránya, és mennyivel mentünk arrébb? Ne felejtsük el, hogy a 3 métertől kell számítani, 3-tól 7,6-ig az 4,6. Tehát itt nagyon oda kell figyelnünk, hogy honnan indulunk és meddig megyünk. Jó, ezt meg most már ki lehet számolni a számológépünkkel, és tegyük is ezt meg. Tehát 6x4,6, 4,6, az 27,6, és ezt a 27,6-ot kell kivonnunk a 48-ból. Az 20,4. Tehát 20,4, ezzel 20,4 kilonewton. Tehát ezzel most megkaptuk a nyíróerő függvényt. Itt most talán itt be is rajzolom ezt sárgával megint, hogy körülbelül ez itt a 7,6. Ezt így átvetítem mindenen keresztül. Igaz, hogy ez egy másik sárga, de nem baj, most annyira nem fontos. Tehát igen, és akkor így, és berajzoljuk, hogy ez a függvényérték, amit itt kiszámoltunk, tehát ez a 20,4. Ez azért is fontos berajzolni, mert ezt fel fogjuk használni. Itt a továbbiakban felhasználjuk, mert menjünk tovább. A hajlító nyomaték függvényre. Miről van szó? A hajlító nyomaték függvénynek itt kéne meghatároznunk a függvényértékét, hogy ez mennyi. Hát azt látjuk, hogy 48-nál kisebb, de hát azért ugye még ennél többet szeretnénk tudni. És akkor miről van szó? Ez egy parabola ív. Itt is célszerű megkeresni a parabola ívnak az elejét, és egyszerűen kiszámolni, hogy a 192-höz képest mennyit csökkent, miközben mennyit csökkent a parabola vagy a másodfokú függvény értéke, miközben a 3 métertől elmentünk a 7,6-ig. Azt elfelejtettem odaírni, talán ezt most még megtehetem, hogy ez itt a 7,6 méter, így. Tehát ez itt. Jó, rendben. Mennyit csökkent? Tehát mennyit? Amennyi ennek a trapéznak a területe, és a trapézt most úgy kell érteni, hogy a 7,6-ig mutogatom. Tehát innen a 3-tól a 7,6-ig. Most ennek a trapéznak a területét jelöljük úgy mondjuk, hogy A3, és számoljuk ki. Tehát ez a bizonyos A3. Csak vastagabb vonallal szeretném rajzolni. Jó, mindegy, azt most már hagyom úgy. Nem hagyom. A3, így. Ugye trapéz. Mit jelent a trapéz területét? Úgy számoljuk, hogy a két alapnak a számtani közepét vesszük. Tehát ez itt 48 kN, ez pedig 20,4 kN. Tehát ide írjuk, hogy 48 meg 20,4, ezt el kell osztani 2-vel, ugye a számtani közép, és meg kell szorozni a trapéz magasságával, az a 3-tól a 7,6-ig tartó távolság, tehát 4,6-tal meg kell szorozni. És most jön az a rész, hogy kiszámoljuk ezt is számológéppel. Azt mondja, hogy 48 meg 20,4, igen, osztva 2-vel, tehát ez 34,2, ez itt, 34,2, és ezt még meg kell szoroznunk 4,6-tal. 4,6-tal,
az 157,32. Tehát ide írom, hogy ez 157,32. Hát kiírom így 5 értékes jegy pontossággal, és ennek a területnek a mértékegysége is már nyomaték mértékegység. Tehát az A3, most egy kicsit elcsúfítom az ábrát, de talán ez segít majd, hogy átlássuk a feladatot. Tehát ennek a trapéznak a területét számítom most ki, tehát ez itt az A3. Ennek a trapéznak a területe 7,6-ig. Jó? És akkor itt 7,6-nál a függvényértéket úgy kapjuk meg, hogy az MHZ a 7,6 méternél a 192-ből a trapéz területe, tehát 157,32, kiszámoljuk, 192-ből 157,32, az 34,68. Tehát ide írjuk, hogy 34,68 kN. És akkor most már ezt is ide is írhatjuk, hogy ez a 34,68 kN, ennyivel jöttünk lejjebb. Jó, tehát miről van szó? Talán a piros nyíllal, egy ilyen piros színnel tudom jelképezni azt, hogy a 192-től számítva annyit jöttünk lejjebb, amennyi a területe ennek a trapéznak, tehát a függvény alatti terület. Jó? Tehát másodfokú függvényeknél is lehet így területekkel számolni, csak itt általában trapézokat és nem téglalapokat kell kiszámolni, hanem trapéznak a területét.